Szervusz, üdvözöllek a NapiFX csatornáján. Tudtad, hogy a különböző színek befolyásolni tudják az érzelmeinket? A mai videóban megmutatom, milyen hatással vannak ránk a különböző színek, és milyen érzelmet, hangulatot válthatnak ki belőlünk. A színek pszichológiája egy rendkívül izgalmas és jelenleg is kutatott terület. Lehet, hogy már te is tapasztaltad, hogy a különböző színek különböző hatással vannak rád. Érezted már magad nyugodtnak, amikor kék, energikusnak, amikor piros, vagy szomorúnak, amikor fekete színt láttál? Ha igen, van rá esély, hogy te is a színek befolyása alá kerültél. De hogyan is működik ez, és hogyan tudod ezt hasznosítani a mindennapokban? Ebben a videóban ezekre és ezekhez hasonló kérdésekre fogok választ adni. A színek pszichológiája egy meglepően régóta kutatott terület, története egészen az 1800-as évek elejéig nyúlik vissza. A legfontosabb témái közé tartozik a színek jelentése, a színek hatása az érzelmekre, a színek hatása a viselkedésre, és a színek hatása a mentális egészségre. Összességében elmondható tehát, hogy a színek pszichológiája alatt a színek és az ember közti kapcsolatot vizsgáljuk. Fontos megjegyezni, hogy nincs a DNS-ünkbe írva, hogy melyik szín hogyan hat ránk. Személyes tapasztalattól függ, hogy melyik színhez milyen érzelmeket, hangulatot társítunk. Ennek ellenére vannak általános színérzelempárok, amiken most végigmegyek. A piros szín a szeretet, a szenvedély, ugyanakkor a veszély és harag színe is. Ez egy rendkívül intenzív és figyelemfelkeltő szín. Gyorsabb és erősebb reakciókat válthat ki az emberből, növeli a vérnyomást és a szívritmust. A narancs az izgalom, lelkesedés színe. Érdekes módon növeli az agyba kerülő oxigén mennyiségét, amitől élénkebbnek érezheted magad. Emellett fokozza az étvágyat is. Ezért gyakran alkalmazzák éttermekben és konyhákban. A sárga egy másik intenzív, motiváló szín, ami általában boldogsággal tölti el az embert. Egyértelműen a nappal kötik össze, ezért az egyik legpozitívabb szín, ami növeli a kreativitást. Túlzott használata azonban szorongást okozhat, óvatosan kell bánni vele. A zöld a nyugalom és az egyensúly színe. Hangulatjavító, csökkenti a szívritmust, a békével is asszociálják. Gyakran használják egészségügyi intézményekben, mert segít a stressz csökkentésében és a gyógyulás elősegítésében. A kék szín az utóbbihoz hasonlóan nyugalmat, békét sugároz. A világosabb árnyalatai segítenek a meditációban és relaxációban. Sötétebb árnyalatait viszont a szomorúsággal és a magánnyal kötik össze. A kék szín csökkenti a pulzust és a testhőmérsékletet, ezért gyakran használják hálószobákban. A fehér szín egy semleges szín, amit a tisztasággal, ártatlansággal kötnek össze. A fehér szín egészséges mennyiségben növeli a kreativitást és frissítő hatású, eltúlozva viszont könnyen keltheti a magányérzését. A fehér a minimalizmus szimbóluma is, és gyakran használják modern dizájnokban. A fekete szín általában a gonosz, a halál és az ismeretlen jele, de kisebb mennyiségben pozitív hatással is lehet az emberre. Eleganciát és hatalmat sugároz, ezért gyakran használják formális eseményeken és divattervezésben. A színek pszichológiáját felhasználhatod a mindennapjaid hatékonyabbá tételében. Ha tudod, hogy melyik szín milyen hatást gyakorol az érzelmeidre és hangulatodra, tudatosan segítheted a különböző tevékenységeidet. Ha problémáid vannak az elalvással, próbálj meg olyan bútorokat és tárgyakat elhelyezni a hálószobádban, amelyek nyugtató hatásúak, például világoskék vagy zöld színűek. Ezek a színek segíthetnek megteremteni a pihentető alváshoz szükséges környezetet. Néhány világos színű kiegészítő, mint a sárga vagy a narancs, fel tudja dobni a napod, és a lehangoltságot lelkesedéssel és élénkséggel válthatod fel. Próbáld meg ezeket a színeket a munkahelyeden vagy az otthonod közösségi tereiben használni. Egy több energiát igénylő környezetet, például egy edzőtermet vagy egy munkaszobát, élénk piros kiegészítőkkel javíthatsz fel. A piros szín fokozza az energiát és a figyelmet, így segíthet a produktivitás növelésében. Ne felejtsd el, hogy a színek hatása nem mindenkinél egyforma, és a legjobb eredményeket akkor érheted el, ha a saját reakcióidat helyezed előtérbe. Kísérletezz bátran, és találd meg a számodra legmegfelelőbb színkombinációkat. Remélem, hasznosnak találtad ezt a videót a színek pszichológiájáról. Most, hogy tudod, hogyan befolyásolják a színek az érzelmeidet, próbálj meg velük tudatosan játszani, kísérletezni a mindennapjaidban. Ha tetszett a videó és tanultál valami újat, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornánkra, hogy ne maradj le a legújabb tartalmainkról.
Ne felejtsd el megnyomni a kis harangikont is, hogy értesítést kapj, amikor új tartalmat töltünk fel. Észrevételeidet, megjegyzéseidet, kérdéseidet örömmel várom a komment szekcióban, köszönöm, hogy velünk tartottál, találkozunk a következő videóban.